Hát, sziasztok, én Matei 12 vagyok, és itt van velem Gabor, csak most azért nem Skype-olok vele, mert nagyon zúg, ugye a Csikásznál van, de nagyon zúg, ezért nincs benne. Már készítettem egy videót, csak nagyon zúgtak a kis emberkék. Hát nem az a kis emberkék, nem a Csikaszék. Jól előttek, köszönjük szépen! Megy a videó, aztán megy. Megy, oké, megy. Akkor meg kéne mutatni nektek, csak ott van jelenleg. Ja. Milyen szikreket vannak. Kicsit pótoljuk. Majd be elviszek, nagyon értitek, mert én megtehetem. Menjetek már! Tényleg tudtok itt. Várva megyek. Igen, az élet is, ezt én dobáltam ki egy csomó életet, csak hogy... nem tudom megmutatni, pedig egy 2 perces videót szerettem volna csinálni, de így lehet, hogy nem fog össze. Fájtoljunk veled. Hát itt lőnek minket. Ó, de jó van, hát ez buktuk. Bukta utca. Hát ez nagyon-nagyon nagy bukta utca. Iszonyatosan nagy. Most hogy jussak el? Á, nem van. Erre is jöttek be akár. Jó van, hát jó, menjünk itt kezdőbe. Hát ez egy nagyon jó. Ügyesek vagyunk. Csak én. Csak én vagyok az. Hopp, vissza. Az mi volt? Most felszeszítem, na mindegy. Hát az még nagyobb. Várjunk. Hát megpróbálhatjuk. Nem senki utálunk. Akkor van a szigeten, nem tudom mi van, nem néztem körbe. Szóval ide átjumpoltok erre a szigetre, és itt van az free élet. Témánkard, itt meg valami lánc. Ilyen free wifi. Bocs, már netezzünk, Bill. Netezett. Á, nincs itt a telefonom. És akkor szerintem ez a videós annyi lett volna. Csak kicsit nem lenne jó az a meghallani, tehát jó. Elég értékes cucc. Ha mindjárt nem értékelenné teszem, ahogy. És a textúrapakkal leírásban, ha valaki érdekel, még 3 textúrapakkot mellé rakok. Nektek érdekel. Köszönöm a figyelmet, gyerekek, és sziasztok! Ja, és következő videóban benne lesz a Gabor. Sziasztok!